A műsort a Nexperta.ro támogatta. Webfejlesztés, hosting, e-mail rendszerek és AI megoldások. Szóval a mesterséges intelligencia, vagyis az EMI, szinte napok alatt forgatja fel mindazt, amit eddig a digitális marketingről vagy a keresésről gondoltunk. És ez már nem a jövő, ez a kőkemény jelen. Na de, mit is jelent ez pontosan a te vállalkozásod számára? Ebben az anyagban pontosan ezt fogjuk most kibontani. Gondolom benned is felmerült már a kérdés. Most, hogy az EMI átveszi a keresések egy részét, a cégem rátható marad? Vagy szépen lassan csendben eltűnök a digitális térképről, ha nem játszom az új szabályok szerint? Nos, ez a mai témánk legeslegfontosabb kérdése. Hogy értsük, mekkora a változás, gondolj csak bele. Régen mi volt? Beírtál kulcsszavakat, kaptál egy listát tele kék linkekkel, és bogarázhattál, hogy hol a válasz. És Ma egyszerűen megkérdezed az EMI-t, és bum, ott van előtted egyetlen, kész összefoglalt válasz. Ez a váltás tényleg mindent átír. Ismerős ez a mondat, igaz? A Nokia vezérigazgatójától. És ez tökéletesen leírja a mostani helyzetet. A Nokia sem azért bukott el, mert rossz volt, amit csinált, dehogy is, hanem mert lemaradt a vonatról, nem reagált elég gyorsan a változásokra. A technológiai váltásoknál nem elég jónak lenni a régiben. Aki nem adaptálódik, az lemarad. Pont. Oké, akkor vágjunk is bele. Először is nézzük meg, hogyan is formálja át az EMI a keresést, és miért óriási hiba most homokba dugni a fejünket. Pörgessük csak végig gyorsan a történelmet. A 90-es évek végén elég volt, ha volt egy weboldalad. Kész, nyertél. Aztán 2005 környékén berobbant a SEO, és hirtelen az lett a fontos, hogy a Google-ben látható legyél. 2010-re ez is tovább fejlődött, már a minőségi forgalom, a konverzió számított. És most? Most itt vagyunk az EMI korában, ahol egy teljesen új játékszabály lépett érvénybe. A bizalom, a hitelesség, ez lett az új fizetőeszköz. Oké, látjuk, hogy mekkora a változás. A logikus kérdés ilyenkor az, hogy akkor most az eddigi SEO munkám mehet a kukába. És a válasz egy hatalmas, dölt-betűs nem. Sőt, ahogy látni fogjuk, a SEO talán soha nem volt még ennyire fontos. Meghalt a SEO? Ugye ez a kérdés ott van most mindenki fejében. Van még egyáltalán értelme ezzel foglalkozni, amikor a ChatGPT és a többiek ennyire átalakítják a játékteret? Nos, a válasz talán meglepő lesz, de beszéljenek inkább a tények. Igen, az EMI eszközök népszerűsége az egekben van, ez tény. De nézzük a Google-t. A globális piac több mint 90%-a az övék, és naponta, figyelj, több mint 8,5 milliárd keresést futtatnak le náluk, szóval az EMI egyelőre nem helyettesíti a Google-t, kiegészíti. A játszótér közepe, a mag, az továbbra is a Google. És ezen a játszótéren a szabályok sem változtak, legalábbis az alapok nem. A jó SEO-nak továbbra is 3 kőkemény pillére van. A technikai SEO, vagyis hogy a weboldalad rendben legyen, az értékes tartalom, amit tényleg segít az embereknek, és a bizalom, a hitelesség, amit a külvilág felé mutatsz. Ezek az alapok nemhogy nem változtak, de ezekre épül minden, ami ezután jön. No de, itt jön a lényeg. A nagy csavar az egészben. Amikor megkérdezel valamit a ChatGPT-től, szerinted honnan szedi a választ? A semmiből? Dehogy is. A kutatások kimutatták, hogy az MX szinte kizárólag a Google top találataiból táplálkoznak. Egyszerűbben fogalmazva, a Google első oldaláról puskáznak. És ez mindent megváltoztat. Ez azt jelenti, hogy egy bivagyerős SEO ma már nem a cél, amiért küzdesz, hanem a belépő a játékba. Ez az alap. Ennélkül esélyed sincs. Aki ma a Google-ben erős, annak van esélye, hogy az EMI válaszokban is megjelenjen. Ilyen egyszerű. Rendben, tehát a SEO az alap, a belépő. De mi a következő szint? Na, itt jön képbe egy vadújú mozaik szó, amit meg kell tanulnunk, GEO. Vagyis Generative Engine Optimization. Nézzük, mit akar. Képzeld el úgy, hogy a GEO a SEO evolúciója, a következő lépcsőfok. A SEO arról szólt, hogy a Google találati listáján jó helyen legyél, hogy az emberek rákattintsanak a linkre. A GEO viszont arról szól, hogy az MI megbízzon benned, hogy annyira hitelesnek tartson, hogy téged idézzen, a te anyagodat használja fel a válaszában. Tehát a fókusz tolódik el. A SEO célja a láthatóság, ami kattintásokat hoz. A GEO célja a megbízhatóság, ami azt eredményezi, hogy te leszel a válasz forrása. Nagyon fontos, a GEO nem a SEO helyett van, hanem ráépül, kiterjeszti azt.
Oké, ez szép és jó, de mégis hogyan? Hogyan érjük el, hogy egy gép, egy algoritmus megbízzon bennünk? Na, ehhez meg kell érteni, hogy az EMI máshogy nézi a világot, más tart fontosnak, mint a régi algoritmusok. A kulcsszavak kora lejárt, vagy legalábbis már nem elég. Az EMI nem csak azt nézi, hogy a kulcs szó szerepele a szövegben, ennél sokkal, de sokkal tovább megy. A hitelesség bizonyítékait kutatja, azt firtatja, hogy te, mint forrás, mennyire vagy megbízható, mennyire vagy szakértője a témának. És hogy méri ezt a hitelességet? Nos, a legjobb mankónk ehhez a Google saját EEAT modellje. Ez egy mozaik só, ami 4 dolgot takar. Szakértelem, tapasztalat, tekintély és bizalom. Az EMI lényegében ezeket a pontokat pipálgatja ki. Ha mind a 4 megvan, akkor a szemében idézésre méltó forrás leszel. Na de hogyan lehet ezt a gyakorlatban megvalósítani? Nézzünk 3 konkrét dolgot. 1. Valós szerzői profilok. Az EMI tudni akarja, ki írta a cikket. Egy húsvérszakértő? 2. Strukturált adatok. Ez olyan, mint egy használati útmutató a weboldalathoz, ami segít az EMI-nek megérteni, miről is van szó pontosan. És 3. A márka konzisztencia. Ha mindenhol ugyanazt a profiképet mutatod magadról, az bizalmat épít. Az EMI ezt is figyeli. Rendben. Akkor most, hogy megvan az összes puzzle darab, az SEO, a geo, a bizalom, tegyük össze a képet. Hogyan néz ki egy nyerő stratégia ma? A legfontosabb, amit meg kell értened, az ez. A kérdés nem az, hogy SEO vagy geo, a kérdés az, hogy SEO és geo. Ez nem egy választás. A kettő kéz a kézben jár. A SEO az alap, a geo a ráépülő szint. A kettő együtt adja a totális jövőálló online jelenlétet. Oké, akkor nézzük a teendőket egy nagyon egyszerű, 3 lépéses tervben. Első lépés az alapok. Tedd rendbe a SEO-dat, mind 3 pillérét, kőkeményen. Második lépés a szakértelem. Bizonyítsd be, hogy te vagy a legjobb a témádban, az EEAT elvek alapján. Harmadik lépés az EMI bizalma. Kezdj el tudatosan optimalizálni GU elvek szerint, hogy az EMI forrásként tekintsen rád. Ez a 3 lépés. Ennyi a titok. Tudom, hogy sokan még mindig félnek az EMI-től. Ellenségnek látják, de ahogy Király Attila, a SEO 365 alapítója is mondja, érdemes ezt a nézőpontot megfordítani. Az EMI nem ellenség, hanem a legjobb asszisztens, amit valaha kaptunk. Ha jól használjuk, iszonyatosan sokat segíthet. Ez nem egy probléma, amitől félni kell, hanem egy óriási lehetőség, amit meg kell ragadni. És végül, hagyjak itt egy utolsó gondolatot, amin érdemes elrágódni. Lehet, hogy a céged ma ott van a Google első oldalán. Szuper! De vajon az EMI is megbízik benned? Elég hiteles vagy a szemében ahhoz, hogy holnap után téged ajánljon, mint megbízható forrást? Ezen érdemes elgondolkodni.